az előző rész tartalmából. Te Józsi? Igen. Nézd a falat, olyan sárgás színe van. Nézd a disznó! Hé, abba hagyni. Mi folyik itt? Ideje békeszerződést kötni, szájról szájra lélegzések. Oké. Mi van, tökfej? Ezt látnotok kell. Mit? Fúj, ez undorító. Hangulat itt mindig vidám, Legország csodás és pompás, kockák közt a világ boldog, építsük fel az álmot újra. Én ezt nem néztem ki Laciból, hogy visszamegy az ex-barátnőihez, ha egyszer ott van neki kincső. Egyszerűen undorító volt látni, és sem néztem ki belőle. Most azon gondolkozunk, hogy kincsőnek elmondjuk, vagy nem. Inkább nem most. Majd amikor eljön az ideje. Hellóztok! Szervusz, Gyuri! Mi a figyfene folyik itt? Hogy mi folyik itt? Elmondom. A fiúkkal nagyjából beszélgettem a fociról, erre tökfej felhívja a figyelmet egy jelenségre. Milyen jelenségre? Az, hogy Laci és Csilla összejöttek egymással. Mi van? Tényleg, nem vicc. De hát Laci és Csilla ellenséges viszonyt ápolnak egymással, mióta 2018-ban elhagyta Laci egy másik nőért. Pont ez a helyzet, csak ez kincsővel teszi, hogy megcsalja. Na, én megyek, mert nem akarok elkésni a munkahelyemről. Oké, szervusz, hello. Attila. Meg vagyok elégedve a vezetési teljesítményeddel. De azért ide, ez kevés. De van egy jó hírem. És mi a jó hír, főnök? Rendőrfegyelővé nevezlek ki. Milyen fegyelő? Az, hogy te irányítod a nyomozást, meg az összes létező ügyeket, valamint te hallgatod ki a gyanúsítottakat. Na, így már világos. Na, akkor terepre fel. Elég furcsa, hogy felügyelőnek neveztek ki. Furcsa vagy nem furcsa, ez van. Felügyelő úrnak szólíthatom. Micsoda logikus gondolat. Jó reggelt, uraim! Felügyelő úr, hallani akar, hogy mit csiripelnek a madarak? Azokról a tollasokról beszélsz. Azok már alig vannak októberbe. Nem úgy madarak, hanem népi pletykák. Mi ütött beléd? Találkoztál pletykás nénikkel? Nem, fegyelő úr. Nem pletykás nénik, hanem városlakók. Amióta eszemet tudom, és rendőr vagyok, így nem hinnék ócska pletykáknak. Tudod, hogy miért? Miért? Háromféle állítás létezik. Van egy igaz, nem igaz, kettő között a féligaz. Meg az, hogy min alapszik. Van alapja, vagy nincs alapja. Azaz alaptalan. Igaz is, és alapja is van. Na, hallgatom. Jöttem reggel a munkába, és arrafele úton leálltam tökfejékkel beszélni. És tudja, mi volt, fegyelő úr, a téma? Na mi? Az, hogy Laci és Csilla újra összejöttek. Húha, ez egy kínos life story. Miért? Laci és Csilla 6 éven keresztül ellenségek voltak, miután Laci megcsalta egy nővel. Azóta volt verekedés és nagy szintű családi dráma. Ez inkább szappanoperához tudnám hasonlítani. Ott is mi van? Az, hogy egymásból szeretnek, majd úgy megutálják egymást, hogy áradozni fog egymást a gyűlölet cunamit. Nem elég, hogy 20 alkalommal jártak a rendőrkapitányságon, egy éjszaka fogdán, és többi kihallgatási napok. Többször is megígérték, de nem mindig tartották meg, és meg is szekték. Rosszabbak, mint a politikusok. Szervusz, Laci! Szervusz!
Lenne egy kérdésem. Na mit szeretnék kérdezni? Miért futottál el tegnap este? Kiváló, perfekt kérdés. De én is szeretnék kérdezni valamit. Na halljam. Nem érzel semmiféle bűntudatot a tegnap esti miatt? Milyen tegnap esti miatt? Láttalak este 7 órakor, hogy megcsókoltad a volt barátnődet, hol ott tudtommal van barátnőd. Elment a józan eszed? Azt kérdeznéd, hogy milyen volt? Nagyon szuperű volt. Továbbiakra is kíváncsi vagy? Akkor mondom, hogy megtörtént az éjszakás kaland. Na ez kicsi meg tudja, úgy fog kipenderíteni a cuccoddal együtt, mint egy zsák rongyot. Kincső? Kit érdekel az engem, hogy mit fog hozzászólni? Amúgy is már elmúltak az érzések iránta. Rosszabb vagy, mint egy diszkópolitikus. Csak nem bújok el a rendőrök elől. Én már ezúttal felbontom veled a barátságot. Ilyen förtelmes, hipófejű emberrel nem barátkozom. Szégyeld el magad! Menjél csak, majd úgyis egyszer megbánod a találkozást. Sziasztok! Szia, Kincső! Nem tudtak esetleg, hogy hol van Laci? Sajnos nem tudom. Tegnap este itt tartózkodott a banknál. Biztos másik lánnyal van valahol. Másik lánnyal valahol? Igen. Azért is érdekel, mert Laci tegnap este óta nem jött haza, és ti vagytok a barátai, esetleg ti tudjátok, hogy merre van. Na akkor megyek tovább keresni. Sziasztok! Szia! Ödön! Elment az eszed? Minek mondtad el neki? Hülye leszek titkot tartani. És úgy látom, ennek alkalmasnak. Igazam van önnek. Inkább most lenne elmondani. Ne akkor, amikor ti bele lesztek kavarva a történetbe. Egyet tudok érteni ufóval, inkább most kéne elmondani. Na jó, szólj Kincsőnek. Kincső! Rá tudsz érni egy pillanatra? Na mi az? El kell mondanom Lacival kapcsolatosan valamit. Na mi az? Laci megcsalt téged, Csillával, és láttam őt csókolózni vele a bank mellett. Köszönöm, hogy elmondtad. Hazamegyek, és számonkérést rendezek Lacira. Rendben, szia Kincső. Szia Takfej! Na ebből mi lesz?